Üdvözlök minden kedves hallgatót, ez a Kadencia Podcast második adása. Én Szilárd Zsigmond vagyok, és itt velem szemben Nagy Zsombor. Köszöntök én is mindenkit. A mai adásban 3 témát fogunk érinteni. Az első az Éri Botton Medárnak a Papagéno megjelent egyik kritikája lesz, amit október 20-án hozott le a Papagéno. A második témánk az Liszt Ferenccel fog foglalkozni, Lisztnek a mai konceptjében elfoglalt helyét fogjuk vizsgálni, és egyáltalán a róla kialakult képet. Aztán pedig fogunk ajánlani egy koncertet, ezzel fogjuk zárni az adást. Úgyhogy meg is kérdezem Zsombort, hogy miért választottuk ki Éri Botton Medárnak, egyébként a Zeneakadémia muzikológia szakának hallgatójának a cikkét, hogy beszéljünk róla. Mert Palotai János díszdarabokat játszott. Így van, és a Liszt ünnep keretében adott koncertet, ahol a Gürzenich Orchestra kísérte Palotai Jánost, és André Oroszló Estrada vezényelt. A cikkről annyit, hogy Éri Botton Medár nagyon dicséri Palotai játékát, nekem is megjelent erről a koncertről egy kritikám, csak nem a Papagéno, hanem a Magyar Narancsban. Én egy kicsit szigorú voltam Palotaival, de azt elmondhatjuk róla, hogy a Liszt interpretációja az, ha nem is volt minden tekintetben makulátlan, de egy nagyon színvonalas és egy fontos előadás volt. Ezen a koncerten, a koncert első felében elhangzott 2 mű, az egyik Liszt haláltánca volt, a másik pedig Liszt magyar fantáziája. Ez 2 zongoraverseny, egytételű zongoraverseny, majd pedig a ráadás szintén Liszt darab volt. Lisztnek a Waltz Impromptu-jét játszotta szintén Palotai János ráadásnak. Igen, egyébként több szempontból is nagyon jó ez a műsorválasztás. Egyrészt, mert bár zongoraverseny jellegűek, a haláltánc az a Dies Irae dallam parafrázisa, a magyar fantázia pedig az egyik Liszt rapszódiának a zenekarra és zongorára átdolgozott változata. Egyébként a második magyar rapszódiának, de nem esküszöm meg. Szerintem az első, de a helyzet pikantériát adja, hogy a zenekari partitúrákban a Liszt rapszódiáknak nem ugyanaz a számozása, mint a zongora kötetekben, illetve, ha jól tudom, az összeset nem is hangszerelték meg, illetve ugye Doppler hangszerelte azokat a Liszt rapszódiákat, amikből van zenekari változat. Na most ilyen szempontból tulajdonképpen ez egy tök releváns gondolat, hogy egy abszolút műzenei és komoly eredetű, illetve egy olyan, ami kicsit más zenei gyökerekből táplálkozik, és mégis mind a kettő formátuma viszont azonos. Most arra gondolsz, hogy a Dies Irae az középkori, a magyar rapszódia az pedig egy... Hát igen, tehát ugye az egyik ugye az egy komoly zenei hagyatékból jön, a másik pedig ugye ez a jellegzetes magyar cigány muzsikának tulajdonképpen a komoly zenébe emelése. És akkor a kettő között foglal a helyet a Waltz Impromptu, ami egy kérdés, hogy esztétikai minőségében hogy lehet ezt elhelyezni a Liszt életművön belül, és akkor át tudunk kanyarodni arra, hogy tulajdonképpen miért is alakult ki Lisztről az a képünk, hogy egy pózőr, egy zongora pózőr, amit egyébként ezt az elképzelést elmélyíti a Fazekas tanár úrnak a 2 Lisztről megjelent cikkés, amit most az eszélygyűjteményében, ami idén jelent meg, 4/4 című eszélygyűjteményében mindenki is tud olvasni. De miről is van szó tulajdonképpen? Akkor vegyük például ezt a Waltz Impromptut. Egyébként meg kell, hogy jegyezzem, kevés belőle a jó felvétel. Ez azért lehet elsősorban, mert a kotta mondjuk úgy lehetőséget ad arra, hogy az egyszerű előadó felszínesen fitogtassa a technikai tudását, és nem feltétlenül direkten koncentráljon a darab tartalmára, ami egyébként egy rendkívül, hogy is mondjam... Tegyük hozzá, hogy ez Lisztnél különösen égető probléma. Szinte már magát illetgető, vagy hogy mondjam, kellemesen provokáló. Igen, én onnan ragadnám a kérdést, hogy a Liszt darabok azok nagyon látványosan vannak megírva, és a legtöbb
zongorista előadó az megelégszik a lehengerléssel, de a Liszt darabokban sokkal több, mint lehengerlés. Míg a leglehengerlő darabokban is benne van az a Liszti hang, ami miatt a Liszt az mai napig releváns tud lenni. Igen, hadd kapcsoljam ide egy nem túl régi koncertélményemet, ugyanis egy olyan zeneakadémiai koncerten voltam, ahol a zongorista ráadásként Liszt Ferenc harmadik konszolaciónját játszotta, és hát rendkívül szabadon kezelte a kompozíciót, ami egyrésztről egy releváns megközelítés is, hiszen a Liszt zenéknek, legalábbis annak a korszaknak, amiben a konszolaciónak is keletkeztek, az improvizáció, a lejegyzett improvizáció egy jelentős részét adja ki. De ebben a szemléletmódban azt is megengedte magának, hogy például a basszusokat olyan helyen dúsítsa egy oktávval, ahol nem írja a kotta, és arra kellett rájönnöm, hogy ezek a Liszt-művek patika mérlegen vannak kimérve. Szóval ahol nincs oktáv basszus, ott nem véletlenül nincs. És nagyon furcsa, hogy ezt mondod, mert ugye azt szokták mondani, hogy Liszt abban a korban élt, amikor az improvizáció az nem csak hogy alapvető volt, hanem hogy szinte teljesen egybefort az előadói gyakorlattal. Tehát nem egy olyan koncertbeszámoló van, ami azzal indít, hogy a zongorista mielőtt egy előadandó darabot eljátszott volna, hosszas percekig improvizált, ameddig a közönség elcsendesedett. És ha meghallgatunk olyan felvételeket, amik még erősen 19. századi behatásúak, tehát olyan embereket hallgatunk meg, akik úgy zongoráznak, vagy játszanak hangszeren, akiknek nagyon erős 19. századi kötődéseik vannak, akkor azt figyelhetjük meg, hogy bizony a leírt hangjegyek és ritmusértékek azok nincsenek üldözésre, úgyhogy nagyon furcsa, hogy te mégis azt mondod, hogy a Liszt darabok az a patika mérlegen vannak kimérve. Tegyük hozzá, hogy Liszt nagyon sok átjáratot készített a saját műveiből. Tehát ha innen közelítjük meg, akkor talán azért magyarázat lehet arra, hogy a Liszt mennyire komolyan gondolta azt, hogy kéne megszólalni az ő darabjainak, hogy rengetegszer gondolta újra és újra azt, hogy hát hozzátartozik, hogy a legtöbb jelentős zongoraciklusát majd évtizeden át komponálta. Például a konszolaciónak is, mire elnyerték a végleges formájukat, az egy évtizedbe került. Érdekesség, hogy egyébként a leghíresebb harmadik tétel teljes egészében kikerült a végleges változatból, egy olyan anyag állt ott, ami később egy rapszódiájába került be. Szóval látjuk, hogy azért a Lisztnél se úgy volt, hogy az elsőre nyerte el a végleges formáját, és egyébként itt muszáj megjegyeznem, hogy az Editio Musica Budapest kiadásaiban kaphatók olyan kották, ahol rendszerint föl van tüntetve a mai bevett végleges változat és az ős változat. És a rendkívül izgalmas az, hogy valamennyiben azt figyelhetjük meg, hogy ami leginkább kikopik, az a futam. Hogy a Liszt is arra törekszik, ugye ezt az előző adásban boncolgattuk már, hogy kevesebb hanggal több tartalmat tudjon elmondani. Igen. És akkor térjünk rá arra, hogy volt ugye ez a koncert, a Balatonnak a koncertje, ami a Liszt ünnep keretében valósult meg, és bármennyire is furcsa, a Liszt ünnep, bármennyire is Lisztre van elnevezve, valójában az én szerény benyomásom szerint nem tudja beteljesíteni azt, hogy Liszt életművét valahogy reprezentálni tudja a nagy közönség számára, bármennyire is megvolt erre a törekvés. Nem tudtuk, vagy legalábbis én azt tapasztaltam, hogy nem alakult ki az a fajta sokszínűség és sokrétűség a Liszttel kapcsolatban, ami egyébként elvárható lenne a magyar zenei élettől. Igen, jogos ez a felvetés, de azt is látni kell, hogy a Liszt életmű hatalmas. De tényleg. Tehát, de tényleg. Nem, mert hogy például ugye nemrég gondolkodtam el azon, hogy hát ugye Puccini, hogy nem írt olyan sok művet, jó azok operák, és nyilván azok hosszú művek, de hogy az nem olyan sok mű, és ennek az a bizonyítéka, hogy Richard Strauss, akinek egy nagyon komoly szimfonikus és egyéb apparátus részműve van, amellett ugyanannyi operát komponált, mint Puccini. Vagy többet. Szóval ilyen értelemben sokszor nehéz fölmérni, hogy most melyik a nagy életmű, melyik a kicsi,
de hát ugye szerencsére a Liszt összkiadásokon láthatjuk, hogy polcokat tört meg csak a Liszt életmű, és el is szoktuk jelentkezni arról, hogy mennyire jelentős az átiratok száma, egy zongorára, két zongorára, saját műveket, más műveket, hány és hány parafrázis és egyéb formában dolgoz föl kortárs vagy régebbi szerző dallamait, operáit, stb. Tehát ilyen módon nagyon is nehéz reprezentálni a Liszt életművet, illetve nagyon nagy az ív, amit bejár. És akkor tegyük fel itt a kérdés, hogy miért is fontos Lisztről beszélni, hogy miért gondoljuk úgy, szerintem én is, meg a Zsombor is, hogy Lisztnek nem az az oldalát ismeri a nagy közönség, ami valójában nagyjá teszi őt, és ami valójában arra készített minket, hogy beszéljünk a Lisztről, hogy nem a szupersztárra gondolunk, nem az zongorista virtuózra, és nem a nagy magyarra, hanem arra az emberre, aki Bachhoz és Eötvös Péterhez mérhető nagyság. Sőt, jobbat mondok, Bachhoz és Messiaenhoz mérhető nagyság. Ugye azért gondolom így, mert mind Bach, mind Messiaen, mind Liszt hármas életművet tudott tenni az asztalra, mind a három területén az életnek, amit mindjárt elmondok, olyanokat tudtak, olyan nagyságokat tudtak elérni, amit más adott esetben még akkor sem tudtak elérni, hogyha csak egy dologgal foglalkozott, közül a három közül, ez a tanítás. Mind a hármójuk nagyon nagy tanáregyéniség volt. A másik az, hogy iszonyú hangszerint virtuózok voltak. Mind Bach, mind Messiaen, mind Liszt a korának egyik legnagyobb hangszervirtuóza volt, és tegyük hozzá, hogy koruknak egyik legmeghatározóbb zenei egyéniségük voltak, kompozíciós szempontból is. És ezt a hármat nagyon kevesen tudták, szerintem ők hárman tudták egyesíteni magukban, sem Kodály, sem Mozart, sem Beethoven nem voltak képesek ezt a hármat önmagukon belül koncentrálni, valamelyik mindig hiányzott. És tegyük hozzá, hogy Liszt Bachhoz és Messiaenhoz hasonlóan képes volt megtalálni azt a művészi magaslatot, amiről egyébként el szoktunk feledkezni. Igen, például, hogy más nem mondjak, akkor veszünk egy kicsit a haláltáncról, bár nagyon sok tekintetben rendkívül adja magát a mű, de első hallgatásra vagy komolyabb elmélyedés nélkül könnyen elsiklik az ember szeme az igazi tartalom felől, amiben a legnagyobb poén, hogy egyébként a Liszt azt írja, hogy ez a szakasz ad libitum. Nem másról beszélek, mint arról az ikonikus pillanatról, amikor a teljes zenekar kiszáll, csak a zongora marad bent, és egyszerűen fölcsorog a billentyűkön a magas regiszterbe a szerző, és hámulva durva hozza a Dies Irae dallamot, olyan tartalmi gazdagságot, olyan új perspektívát nyújtva az egész darabra, ami egyszerűen páratlan. Nem tudom, hogy tudnék-e még egy olyan művet mondani az egész zenetörténetből, ahol így tekintenek a Dies Irae dallamra, ahol ilyen perspektívával tudják helyezni. Ráadásul ugye úgy, hogy a Lisztnek nem ez, tehát a Lisztnek ez csak egy állomása, az egész Liszti kompozíciónak ez csak egy állomása, ez a háború szakasz. Tehát, hogy megjelenik mellette a konvencionális, és egyébként szerintem még a brutalistább szemléletes a Dies Irae-nek. A haláltánc kapcsán egyébként nekem az a gondolat jut eszembe, amiről szerintem szintén el szoktunk ma felkezdeni, hogy a nyitó kadenciák, amivel indul az egész mű, az szerintem már át sem tudjuk élni, hogy abban a korban, amikor ez a liszti modern technika először jelenik meg, a klasszikus virtuozitás először bontogatja a szárnyát, micsoda hátborzongató hatást tudott kelteni. Tehát ilyen svungokat más technikával egyszerűen nem lehet elérni. És eszméletlen érdekes, most egy picit engedd meg, Zsiga, hogy belemenjek egy kétszó erejéig, hogy tulajdonképpen az történik ezekben a kadenciákban, hogy a balkéz szűkszeptim hangjaira mindig kromatikusan a jobbkéz beszúr fölfelé egy szűkített akkordot. Igen. Kinek jutna eszébe ilyet magától leírni? Tehát egyszerűen eszméletlen, hogy micsoda új perspektívák nyílnak meg, és ezt az ember nem hallja, de azt hallja, hogy na itt a halál. Hogy ez itt összeszakad a zongora, meg az egész koncertterem. Igen. És akkor talán térjünk rá arra, hogy a Liszt az miért is miért is beszélhetünk a Lisztnek a zenei
zenei egyetemességéről. Talán ne próbáljuk meg ezt az egészet átfogni, de próbáljuk meg a legszínesebb képkockákat megragadni a Liszt életműből. Gondolok itt most a szimfonikus költeményekre, gondolok itt az zongoradarabokra, és gondolok itt az átiratokra. Akkor mindjárt kezdeném egy különlegességgel, a Rigoletto parafrázis. Nekem ugyanis nagy szívem csücske ez a darab, és bár gyakran előkerül, hála az ének a koncertéletben, de azért úgy gondolom, hogy mégse szokott ez annyira előtérbe lenni, mint a többi mű. Itt igazából csak kiemelném, hogy mennyire érdekes az, hogy elgondoljuk, hogy a Liszt bemegy egy este az operába, Verdit adnak, meghallgatja, hazamegy, leül a zongorához, és mit vesz ki a darabból. Szóval egy olyan kaliberű, egy olyan eszmélyiséget képviselő személy, mint a Liszt Ferenc, mit tart fontosnak. És hát mondanom se kell, hogy fantasztikus iránytűje van természetesen ebben is. Eszméletlen, hogy micsoda finomságokkal tudja kivenni a Verdi eszenciát, és a maga módjára átformálni. Itt szintén visszareflektálnék az előző adásunkra, ugye ott ugyanis Respighi és Bach találkozott, ugye a két korszellem találkozott, és itt pedig Verdi és Liszt stílusa találkozik, ami nyilván nagyrészt azonos kor, sőt ugye Verdi tovább is élt, mint a Liszt, de mégis nagyon más stílus a kettő, nagyon más megközelítés, és hogy ez a kettő viszont milyen fantasztikus egyveleget tud kiadni, hogy micsoda új, nem látott lehetőségek nyílnak meg. Igen, én akkor rátérnék, mondjuk én kiemelnék a Lisztnek a szimfonikus költeményei közül egyet, ami után szerintem könnyű lesz rákanyarodni egy zongora műre is. Nagyon, ha nem is leszünk itt ide, talán nagyon célirányosítani fogja a beszélgetésünket, hogyha azt mondom, hogy a Faust szimfónia. Az nem szimfonikus költemény. És itt akartam is magamat kivítani, hiszen az nem tartozik bele a szimfonikus költeményekbe, bármennyire programja van ennek a szimfóniának, és tegyük hozzá azt, hogy egy nagyon progresszív operá, vagy ahogy hívják, szimfóniáról beszélünk. Egy olyan szimfóniáról beszélünk, amelynek utolsó tételében kórusban. Ugye ez Beethoven után már nem nagy újítás, vagy nem hozhat nagy újításnak, ugye Mendelssohn is írt olyan szimfóniát, amiben kórus van, de minden esetre az, hogy a Liszt ezt az eszközt hogy használja föl. Erre most én közbevágnék, ugyanis az a nagyon hátborzongatóan izgalmas műben, hogyha az ember végighallgatja azt a darabot, és valóban tudja is, hogy melyik taktus mit jelent, melyik motívum mire utal, akkor úgy lép be az énekkar, hogy az ember azt hiszi, hogy persze, hát most már az elhíresült zárósorok következnek. Igen, és tegyük hozzá azt is, hogy szerintem talán a Faust szimfónia az egyik legjobb példa a liszti fogalmazásnak, meg a liszti zenei gondolkodásnak a megmutatására. Arról beszélek, hogy a Liszt az alapvetően motivumokból építkezik, és ezeket a motivumokat fejleszti, redukálja és kapcsolja egymáshoz, de olyan szervesen, amiből szinte szövegi kapcsolat alakul ki. Sőt, és pont ez, amiről a Zsigmond beszél, ez eredményezi azt, hogy gyakorlatilag ezt a filozófilag rendkívül jelentős művet új szintre emeli, pont azáltal, hogy ő maga is új értelmezést ad neki, ő maga is ezeket a motivumokat, ahogy összepárosítja egymással, új gondolatokat ad a hallgatóságnak, és ez valami eszméletlen, hogy amit egyszer már szavakban megtapasztaltunk és megéltünk, azt utána meg tudjuk élni egy az egyben a hangjegyekben, és még új jelentéstartamot is tudunk hozzá párosítani. Na ez az, de miről is van szó? Ugye a Goethe Faust történet, a Liszt nem úgy dolgozza fel, hogy van Faust, aki szövetkezik az ördöggel, Mephisztóval, és el kell buknia, bármennyire is szerelmes Margitba, el kell buknia. Itt nem erről van szó, hanem arról, hogy Liszt elmegy addig a pontig, hogy szerinte a Faust és a Mephisztó az ugyanaz.
vagy ha nem is ugyanaz, de tegyük hozzá azt, hogy Mephisto az önmagában nem létezik. És ez egy nagyon fontos gondolat, ami a Goethe-ben explicit nincsen benne. Viszont Liszt, mivel hogy ugyanazokat a motivumokat sorakoztatja fel. Sőt, tegyük hozzá azt, hogy a Lisztnek van egy Faust motivuma, és a Mephisto motivum az tulajdonképpen ennek a kiröhögése, a körberöhögése. És tulajdonképpen, ha nincs Faust motivum, akkor Mephisto motivum sincsen. És ez egy nagyon jelentős tartalmi különbség, hogy tulajdonképpen ezáltal a Mephisto nem egy legyőzendő gonosz, hanem egy Fausthoz tartozó állandó, amiből mégis van kiút, és ez pedig a második tétel, a Margit tételnek a feladata, hogy ezt megvilágítsa valahogy. Ez a rendkívül érdekes, hogy Margitot, ahogy föltünteti a maga motivumaival, egyszer csak összepárosítja a korábbi Faust motivumokkal. És ez az eszméletlen, ugye ez egy domináns orgonaponton történik, és a domináns orgonapont az mindig a varázslások helyszíne. Ott mindig valami eszencia történik, az mindig kétszer alá van húzva. És itt ebben a bűvkörben látjuk, hogy micsoda elképesztő új hatásokat vált ki az előző motivumokból, hogy micsoda új irányokba tudja vinni az egész addigi témákat, ami ugye az első tétel egy micsoda reménytelen, csalódott zárás lesz, és a második tételre pedig egy mennyei harmóniai kitisztulás lesz. Így van. És akkor tulajdonképpen szerintem rá is kanyartatunk arra az zongadarabra, amire szerintem Zsombor is gondol most, arra az zongadarabra, amit a Bartók vett elő először, Thomán István tanár úrnál, ugye Thomán István licenc tanítványa volt, és Bartók vette először elő ezt a darabot, ez a Hámol szonáta. Zsombornak leesett a tantusz, úgyhogy Zsombi, valami gyors talpaló a Hámol szonátával. Hát tulajdonképpen a Faust szimfónia kicsiben. Vagy inkább mondjuk azt, hogy szerintem egy zenetörténeti eszencia a Hámol szonáta, amely annyiban, amennyiben tulajdonképpen ez a szonáta, ez önmagában 3 tétel, tulajdonképpen egybegyúrva, 4 tétel egybegyúrva, és tulajdonképpen a szonáta forma az fel lesz nagyítva a tételben. Tehát az egész műre rá lesz vetítve a szonáta forma. És ez hát igen, ez nagy kérdés, a zenetudósok vitatkoznak, hogy most ez egy összegyúrt kompozíció átakátételekkel, ez egy nagy szonáta forma lenne, de szerintem teljesen lényegtelen is ez a kérdés. Nem, én csak azt akartam érzékeltetni, hogy a Liszt az eljut arra a pontra, amikor felismeri azt, hogy amikor elér a szonáta formának a keretei, mert tulajdonképpen ezután, ha úgy vesszük és elfogadjuk ezt a feltételezést, hogy ez a 4 tétel együtt kiad egy szonáta formát, akkor tulajdonképpen kijelenthetjük azt, hogy tulajdonképpen a szonáta forma így felnagyítva, egy egész műre kiterjesztve, tulajdonképpen elérte a maximumát. Ezt már nem tudta senki sem meghaladni a zenei formák világában. Már nem tudott utána kialakulni olyan zenei forma önmagában, ami annyira jelentős lett volna, mint a szonáta forma, és a szonáta formának az ilyen szintű kinagyítása az tulajdonképpen nem lesz meghaladva. Igen, hát én ezzel valamelyes vitatkoznék, inkább azt mondanám, hogy a szonáta forma az Haydntől Bartókig velünk van. Tehát aki élt és mozgott, az így vagy úgy, de kapcsolódott a szonáta formához, hogy más nem mondja, ha nem tévedek nagyot, valamennyi Mahler szimfónia első tétele például szonáta forma, és hogy gyakran megesik, hogy 30 vagy 30 perc fölé is csúszik ez az idő, és itt már valóban érezheti a hallgatóság, hogy vajon tényleg elbír-e ennyit ez a forma, de egyszerűen azt kell látnunk, hogy a későbbi korok mesterei sem nyúlnak újításhoz. Vagy már nem tudnak, igen, ez egy kérdés, hogy akarnak vagy nem akarnak, mindegy. A lényeg az, hogy a Hámol szonáta az formailag is nagyon komplex, zeneileg is nagyon komplex, ugye a Hámol szonátával párhuzamosan ebben is
a motivum építkezéseknek központi szerepe van. Tulajdonképpen azt válaszolnám meg röviden, hogy miért van az, hogy minden ifjú zongorista titán előbb vagy utóbb, de műsorára tűzi ezt a darabot, diploma koncerteken előszeretettel játsszák, sőt van, aki még már diploma előtt már minden erejét megteszi ezt. Azt tudnám mondani, hogy ez a darab olyan a zongoristáknak, mint a színházban a Rómeó és Júlia. De nem úgy értem, olyan jelentős, olyan megkerülhetetlen témák vannak. Én inkább a Hamletet mondanám egyébként. Jó, legyen a Hamlet, tulajdonképpen egyre megy a dolog. Annyira jelentős, fontos kérdéseket tartalmaz, olyan megfogalmazásban, amit egyszerűen, ha valaki megérez, nem tud ellenállni neki. Igen, és akkor tegyük hozzá azt, hogy a Lisztnek ez a fajta komplexutása zeneileg, formailag és filozófiailag, ez tulajdonképpen nem szokott előttünk lebegni akkor, amikor Lisztről beszélünk. Ha Lisztről beszélünk, akkor annak is szokott előttünk lebegni, hogy ő a nagy zongorista sztár volt, a lehengerlő zongorista sztár volt, és kompozícióban is ezt a lehengerlést végig felfedezünk, miközben talán ez, ha benne is van a művekben a lehengerlésnek az egyes aspektusai, tulajdonképpen ez másodlagos, harmadlagos vagy negyedlagos szempont. Na most miért fontos nekünk az, hogy tudjuk, hogy a Lisztnél ennyire tudatos, elgondolt és mélyek a koncepció? Azért, mert az életünk későbbi szakaszaiban, gondolok itt most elsősorban az oratóriumokra, még 3 órás művek, hát azért egy 3 órás oratórium után kifekszik az ember, ha azt úgy rendesen végighallgatja, azok levetkezik azt a fajta virtuózitást, vagy nevezzük magamutogatásnak, vagy hangtönkeleget, amit a korábbi művek képviselnek, és ez a nagyon szikár, nagyon száraz, eszméletlen koncepciózusság jellemzi. Bár tegyük hozzá, hogy azok a művek is, amelyek nagyon sok a hang, azokat a rész mindig tudja ellensúlyozni tartalmilag. Tehát ezek a művek soha nem üresednek ki, és az, hogy a legtöbb zongorista előadásban a Lakampanella úgy szólal meg, mint egy csilingelő varázsdarab, mint egy resztigi hangszerelés, azt szerintem egy előadói tévedés. Való igaz, én csak arra voltam felhívni a figyelmet, hogy a Liszt zenében mindig keresni kell a mély és átgondolt tudatos tartalmat, mert mindig ott van. Mindig lehet benne találni. Igen, és Lisztnél tényleg ez a nehéz, hogy bármennyire is ott van a felszínen a csilingelés, és bármennyire ott van rengeteg műben az, hogy ez lehengerlen virtuóz, ez soha nem áll önmagában, és soha nem válik olyanná, mint egy Paganini hegedűverseny, ahol tulajdonképpen a zenei tartalom az másodlagos, és tulajdonképpen ürügy arra, hogy megmutassa a virtuozitását a közönségnek az előadó. Még beemelném ide azt is, hogy miért nehéz még a Liszt művet egyben átlátni és befogadni, ugyanis hatalmas utat jár be, például a zeneelméleti struktúrák szempontjából olyan rendszereket is használ, amelyek majd 100 évvel később eresztenek igazán gyökeret és válnak jelentőségteljessé. A kései vízdarabokat, gondolok itt most például a Csártás makabrá, egyszerűen nem értette a kora közönség, hogy mi történik. Tulajdonképpen a mű legelején mindjárt kvint párhuzamokban jelenik meg az a nagyon ikonikus párhangos kis dallam, ami mondanom se kell, hogy a kor szabályainak hát igencsak ellentmondott, ami mindent elkövetett az legkisebb Debussynél foglaljuk aranyba, amikor megmeri csinálni a mixtúrát. Igen, és ide tartozik, hogy a Debussy azt mondta, hogy a kései Liszt proféta volt. Na pláne. Szóval látjuk, hogy azért, amikor majd elérünk azokhoz az időkhöz, akkor megértik a Liszt kései darabokat is, de ez abban a korban, abban az egy emberben hogy tudott így összesűrűsödni, félelmetes. Félelmetes. Igen. Úgyhogy igazságot Liszt Ferencnek. Mindenkit buzdítunk arra, hogy hallgasson Liszt műveket, mert nagyon érdemes. Mindenki szerintem tudja benne találni azt, ami miatt kedves lehet a számára, és mindig lehet benne találni újabb és újabb rétegeket.
És akkor szerintem most kanyarodjunk is rá arra, hogy milyen művet akarunk ajánlani a közönségnek, hogy hallgassák, megnézzék meg. November 26-án lesz a Műpában Verdi Nabuccója, és ráadásul nem szenigazottan, tehát rendezés nélkül. Na most Zsigmond megengedte, hogy itt megtartsam az erről szokásos hegyi beszédemet, ugyanis nagy szívfájdalmam, hogy a Műpában nem sokszor szokott opera menni, ezért is nagyon üdítő ez a kezdeményezés a Nemzeti Filharmonikusoktól, hogy van egy opera bérletük. Nem mondom, hogy nincs rá példa, meg nem szokott, de úgy érzem, hogy sokkal többször kerülhetne rá alkalom, mint a Wagner napok és ez az évi pár előadás. Már csak azért is, mert nagyon sok opera nem kiállt kifejezetten díszlettér. Gondoljunk itt például a Kék Szakálúra. Azt még gondoljunk bele arra, hogy a modern minimalista rendezés az nagyon sokszor jól is áll a daraboknak. Például Wagnernél kifejezetten azért érzem, hogy nagyon találó ötlet volt a Műpába tenni a Wagner napokat, mert a Wagnernél az a jó, ha letisztult a színpad. Nem viszi el a zenéről a figyelmet. Értem, tehát én szeretem a hagyományos nagy klasszikus rendezést is, ez való igaz, de ugyanakkor azt is megértem, hogy azért az ember már milliószor megnézte a nagy eredeti széles kiterjesztésű változatot, akkor egy kis változatosságra vágyik, akkor ez lenne a helyes út a Wagner zenénél, hogy egyszerűen csak letisztítani, leredukálni, hogy direkt arra tudjunk figyelni, ami valóban a lényeg. És nagyon sok operánál egyébként azt érzem, hogy nem kíván egyáltalán sok dolgot, így említettem a Kék Szakálút is, azt például Kocsis Zoltán meg is csinálta a Bartók Cseretos Mandarinnal együtt, és üdítő volt látni, hogy a Műpa színpadát milyen jól ki lehet használni ezekhez a művekhez, úgy, hogy azok egyáltalán nem sérülnek, sőt, nem szorítkoznak olyan keretek közé, amiben nagyon beleporosodtak, megszoktuk, már egyé vált vele. Igen, és akkor mit vagyunk a Nabuccótól? Hát jó a kérdés. Tulajdonképpen a Verdi zenénél ugyanúgy rendkívül figyelni kell csak ott a dallamokra. És ez elsőre nem tűnik most egy ilyen hű de nagy mondatnak, de itt nem lehet levenni valamit 200 éve a színpadról. És nem azért, mert a kísérlete pam. Igen, vagy azért, mert Meyerbeer effektus. Ugye? Itt olyan dallamokkal találkozunk, amik egyszerűen mai napig érvényesek és hozzánk szólnak. És nagyon-nagyon-nagyon nehéz, azt kell mondjam, nehéz felnőni ahhoz a feladathoz, hogy az ember teljes szívével, lelkével befogadjon egy Verdi dallamot. Ez a késői életműre már hatványozottan igaz, olyan eszméletlen gazdag szólóállások vannak, hogy az ember egyszerűen nem tudja befogadni úgy azt a dallamot, mint mondjuk egy Wagner zenét, mert a Wagner zenét nagyon színesen van felrakva, nagyon gazdagon van felrakva, az bizonyos értelemben adja magát. Ha tudja mi a kulcs, akkor az sokkal egyszerűbben nyílik, sokkal több zár. A Verdinél minden egyes dallamhoz egyenként kell kitapasztalni, hogy mi az, ami elvezet. Igen, és tulajdonképpen ez szerintem a Verdinek az egyik legnagyobb előnye is, hogy tulajdonképpen az embert az már elsőre is megfogja egy dallam. De tulajdonképpen amikor az ember elkezd utána menni, hogy valójában ez a dallam, ez hogy is van kitalálva, akkor az embernek rá kell csodálkozni arra, hogy úristen, hát ez nem csak elsőre volt jó. Hát ez másodjára még, és harmadjára még inkább, és negyedjére pedig az ember már ott van, hogy úristen, hát ezt még inkább meg kell hallgatni, még többet kell hallgatni, és egészen, és ez a fajta felfedezést a Verdi zenének egészen másképp, mint a Wagnernek. A Wagnernél a kép kitisztul, minden egyes meghallgatásnál az ember egyre több motivumot ismer, egyre inkább tud tájékozódni a zenei nyelvben. A Verdinél ez már szinte elsőre is adott, hogy az ember tud tájékozódni a zenei nyelvben. A Verdinél egyfajta érzelmi és filozófiai elmélyülése van egy dallamnak a végtelen sűrűségének, ami nem tűnik fel. Ez az a fajta sűrűség, ami könnyűnek tűnik. És ez a fajta komponálás tulajdonképpen Verdi a legnagyobbak közé sorolja. Azok közé sorolja, akik meg tudták csinálni azt az ellentmondást, hogy valami
könnyű legyen, de ne veszítse a súlyát. És ettől lesz az egy gyönyörű dolog, hogy ezek az operák hatalmas tanításokat őriznek nekünk. És pont azáltal, hogy egy ilyen örökérvényű nyelvezettel tudja megfogni, így ezek a tanítások sem vesztenek soha az értékükből. Mindig ugyanolyan releváns, vagy relevánsabb minden meghallgatás után. Igen. Szóval akkor ajánljuk mindenkinek ilyen műpában, november 26-án látogasson el a Nabucco NER személyezott előadására. Ugye arra amit elejtettünk egy szót, hogy tulajdonképpen jó lesz-e, vagy pedig rossz lesz-e az, hogy nem lesz személyozva az előadás. Ugye arra már volt szó, hogy majd jobban tudunk figyelni a dallamokra, de mi az, amit esetleg elveszed az ember egy nem személyozott előadásnál, hiszen Verdinél a primer megkapóság az szerintem egy bizonyos értelemben bele van komponálva a darabba. Tehát az, hogy az ember beszippancsa, és utána az ember tovább tudja merülni a Verdi világában, ahhoz szükség van. Hát igen, és erre a fajta nagyon erős ráhatásra. Igen, itt kiemelném azt a nagy különbséget, ami Puccinit és Verdit jellemzi. Ugyanis Puccini zenéje, én úgy érzem, hogy mindig a díszlet része valamelyest. Nyilván vannak saját jellegzetes fordulatai, de alapvetően a Puccini mindig arra ágyazódik be, ahol az a történet játszódik. A Verdi zenénél pont fordítva van, ott van egy nagyon erős alapvető zenei nyelvezet, amiben olykor-olykor beleesnek a történetre jellemző fordulatok vagy színezetek. Gondolok itt például az Ajdára. Na most nyilván az ember kicsit nehezebben tud belépni egy operába úgy, hogy nem látja rögtön ott a színpadot maga előtt a gyönyörű nagy jelmezeket, de ez viszont lehetőséget nyit arra, hogy valami olyat vegyen észre, amiket az előbb felsoroltak, viszont kitakarnak. Én azt gondolom, hogy alapvetően Verdit rendezéssel jó hallgatni, és méghozzá hagyományos rendezéssel. Most a metre gondolsz? Mármint? Hát ott vannak olyan lehetőségek, amik a Verdi grandiózusságát tudják szolgálni. Igen, Zsigmond itt az Ajda felvételre gondol, amelyet többek között Zeffirelli rendezett, és James Levine vezényelt is egy parádés elől Ricarda volt többek között Domingóval a főszerepek közt. Nyilván, igen, erre is gondolok, de én például láttam ezt az itthoni operában, ahol az összes felvonásban egy díszlet volt, és noha a darab nem vesztett a jelentéséből vagy a gazdagságából, de kétségtelenül azt éreztem, hogy hát azért azt a művet mégiscsak egy nagyobb volumen jellemzi, mondjuk így. Vagy pedig igen, tegyük hozzá azt, hogy a Neri azt mondja senkit a népes koncerttől, hogy ha viszont az embernek nincsen sok lehetősége, akkor viszont igenis koncepciózussá kell tenni azt, hogy akkor viszont tényleg kerüljön a zene olyan helyzetbe, hogy meg tudja teremteni azt a közeget, amit a díszlet csak a hiányával tud érzékeltetni. Igen, illetve én csak oda akartam kifuttatni a gondolatmenetet, hogy noha alapvetően klasszikus rendezéssel jó hallgatni Verdit, igenis olykor-olykor nagyon tanulságos, ha az ember egyszerűen direkt elébe megy, illetve nyilván itt is nem tudom nem behozni azt, hogy ugye egy opera azért egy nagyon költséges mulatság, és nagyon jó néven veszem azt, és üdvözlöm, hogy ugyan egy előadás erejére veszik elő, vagy csak néhány előadás erejére, de is sokkal több opera kerülhet a felszínre. Ugye, ha már műpa, nem tudom nem megemlíteni Kocsis Zoltánt, aki annak idején sorra vette elő az elfeledett Richard Strauss operákat. És akkor a következő adásban szó is lesz. Bizony. Szóval, hogy ne csak visszautaljunk, hanem előre is. És ezt a kezdeményezést nagyon hiányolom. Üdítő volt, hogy a BFZ például a Richard Strauss József legendát műsorára tűzte, de azt kell, hogy mondjam, hogy
én bármikor beülök egy nem szenírozott operaadásra, hogy egyébként az opera ritkán hallható. Ugye az operaházak azok pláne kiélezett helyzetben vannak, hiszen egy opera az egy nagyon drága produkció. Ott mindig muszáj megcsinálni a közönséget, különben nem térül meg annyira se, amennyire. Ugye így is erősen függnek mindig egyéb támogatásoktól minden operaház. Na most ezért hatványozottan kiéleződik a verseny, magyarán egy operában tényleg csak a legjobb művek, a legjobb rendezéssel, vagy hogy mondjam, a legközönségcsalogatóbb eszközökkel kerülhetnek be, és mondjuk a Richard Strauss késő operák, amik nagyon nehezek, hosszúak, és nem annyira adják magukat, azok egyszerűen kiesnek. Már tegyük hozzá, hogy csak azért nem adják magukat, mert az emberek nem ismerik. Ha ismernék, akkor mint a legyek özönlenének az emberek a Richard Straussra, de erről majd a következő adásra fogunk beszélni. És most szerintem el is köszönünk a kedves hallgatóktól. Mindenkinek örülünk, aki végighallgatta az adásunkat. Én Szilárd Zsigmond voltam. Én pedig Nagy Zsombor.